Sokan kérdezik, hogy mire kell készülni, ha teljes szájrehabilitációra érkeznek. Először is fontos tudnod, hogy ez egy komplex, több lépésből álló folyamat, amit mindig egy alapos állapotfelmérés előz meg. A konzultáción panorámaröntgen és 3D CT felvétel készül, hogy pontosan lássuk, hogy milyen a csontállomány, a megmaradt fogak és az íny állapota. Ez alapján készítjük el a személyre szabott kezelési tervet. Minden részletet megbeszélünk, hogy tudd, mire számíthatsz. Ha van olyan fog, amit el kell távolítani, azt általában az első lépésben végezzük el. Ha alkalmas vagy az azonnali implantációra, a foghúzással egy időben be is kerülhetnek az implantátumok. Ha nem, akkor egy gyógyulási időszak következik, ami néhány hónapot vesz igénybe, és ez alatt ideiglenes fogpótlással biztosítjuk, hogy ne maradj fog nélkül. Amikor az implantátumok stabilan beépültek, elkészítjük a végleges fogsort, ami nem csak természetes megjelenésű, hanem kényelmes, stabil és hosszú távon is megbízható. A teljes folyamat több hónapot igényel, de minden lépést gondosan megtervezünk, és végig segítünk. A cél mindig az, hogy a páciens nyugalomban, biztonságban és bizalommal élje meg az utat az új mosoly felé.